Magyarországon körülbelül 1 millió gazdátlan állat kóborol az utcákon. A gazdátlan kutyusok számára a menhely az egyetlen menedék. Az Illatos úton évente többször tartanak örökbefogadó napot, ahol a szerencsésebbek új otthonra találhatnak. Nem könnyű a sorsuk az Illatos úton élő kutyusoknak. Van, akit bántottak, mást éheztettek, kínoztak, vagy csak egyszerűen kitettek az utcára. De szerencsére minden évben kapnak egy esélyt arra, hogy szebb életük legyen. Az örökbefogadó napok alkalmával ugyanis a szerencsésebb kutyusok, mint például ő is, új otthonra és szerető családra lelhetnek. Úgy jöttünk, hogy csak körülnézünk. És aztán őt megláttuk, és beleszerettünk, úgyhogy már visszük is. Veszünk neki ennivalót, helye megvan, és aztán egy kicsit hagyjuk megnyugodjon. Ezek a kutyusok általában mind közterületeken kóborló állatok voltak, akiknek az előéletük miatt nem olyan a viselkedésük, mint egy családban élő kutyának. Ezért a gondozóknak állandóan figyelniük kell rájuk, és a viselkedési zavarokat is kezelniük kell. Ha találkozunk egy kóborkutyával, akkor a fővárosi önkormányzat állategészségügyi szolgálatához fordulhatunk vele. Ők átveszik tőlünk, és a megfelelő védőoltásokkal is ellátják őket. Nagyon-nagyon sok sérült kutya kerül be hozzánk, hiszen sajnos sok felelőtlen gazdi kiengedi, vagy véletlen, vagy pedig szánt szándékkal az utcára a kutyáikat. Ezek a kutyák nagyon sokszor baleset áldozatává válnak, közterületen elütött sérült állatoknak a jelentős része is hozzánk kerül be, tehát ezeknek az ellátása is a mi feladatunk, illetve így a védőoltások, mikrocsipezés, műtétek elvégzése mellett ugye folyamatosan 100-110, sőt, amikor 150 kutya tartózkodik nálunk, tehát úgynevezett állományszintű kezelések is vannak. A kóborkutyáknál súlyos problémát jelent az, hogy nincs meg az oltási könyvük, ezért a legfontosabb adatok és kórelőzmények hiányoznak. Az életkorukat a foguk alapján állapítják meg, illetve különböző fizikális vizsgálatokat végeznek a kutyusok egészségi állapotára vonatkozóan. Szinte minden kutya más. Itt az esetek túlnyomó többségben a kutyák közterületről úgy kerülnek be, hogy ott is éltek, tehát nem családban, nem emberek között, nem tudják, hogy kell egy emberhez viszonyulni, nem érzik azt, hogy az ember közeledése nem mindig támadást vagy veszélyt jelent számukra, hanem szeretetet szeretnének átadni és gondoskodást. Az eseményen az Állatmentő Liga is részt vett, hogy segítsen a leendő gazdiknak megmutatni a kis és nagy, keverék és fajtatiszta kutyusokat, valamint, hogy felhívják a figyelmet a felelős állattartásra. Mi minden olyan eseményen, ahol az Illatos út örökbefogadó napot tart, mi ott vagyunk és próbálunk segíteni, illetve a főtámogatónk által megint hoztunk ajándékokat, minden örökbefogadó kutya mellé bolhacseppet adtunk. Érdeklődők szerencsére szép számmal érkeztek. Volt, aki sokáig gondolkozott és nehezen tudott választani, míg más azonnal beleszeretett egy kutyusba, és rögtön tudta, hogy ő kell neki. Így volt ezzel Szandra is, aki új kedvencének a találó Prézli nevet adta. Hát én vele szeretnék járni agilitizni, úgyhogy remélem, hogy jó sportkutya lesz, mert a másik két kutyám már 16 éves, és velük már nem tudok. Úgyhogy azért akartam ilyen kis fiatal agilis kutyát, hát ha beválik, remélem. Ebben az irodában történik az adminisztráció és a legfontosabb orvosi ellátás. A kutyusokat becsippelik, megkapják az új nevüket és az új gazdiukat is. Az eseményen egy nemrég bemutatott színházi darabból is olvastak fel részleteket, ami a kutya-gazdi közötti elválaszthatatlan kapcsolatról szól. Egy elhagyott kutyáról van szó, vagy egy kóborkutyáról, aki megismerkedik a gazdájával, és és a kutya hogy nyílik meg, vagy mi alapon kezdi el követni az embert. Aztán a későbbi történet az már nincs benne, hogy hogyan folytatódik a kettejük kapcsolata, és csak tulajdonképpen az elejét mutatja be, és pont azért, mert itt ugye az örökbeadó napon is még a kutya-ember kapcsolatának az elejét látjuk. A 100 férőhelyes ebbtelepen jelenleg 137 kutya tartózkodik.
Szűkösen, de inkább így, minthogy valamelyikőjüket el kelljen altatni. Szerencsére ilyen veszélynek egy ideje nincsenek kitéve az állatok. Az itt található kutyákat 15 napig a gazdájuk bármikor elviheti, ha azonban ő nem jelentkezik határidőn belül, akkor az állat örökbefogadhatóvá válik. Hogy sokszor hallom, hogy jaj, ők nem állampolgároktól hallom, hogy ők ide nem jönnek, mert annyi szomorú szemű kutya. Igen, pont ezért kell eljönni ide, és meg kell nézni, hogy az emberi felelőtlenségnek mi a terméke, mennyi kidobott, szerencsétlen sorsú állat van itt, és rajtuk segíteni kell. Az örökbefogadó nap jól végződött. Az újdonsült gazdik és kutyusaik is örömmel indultak hazafelé. Timi is nagyon örült annak, hogy fiatal kutyája mellé tudott itt választani egy társat. Hogy 1 éves, nagyon félős, már szeptember óta benn van, de hát remélem, ha sokat foglalkozunk vele, akkor majd megbarátkozik velünk. A nagy izgalomban sokuknak még visszanézni sem jutott eszébe, de azért sosem felejtik el az itt eltöltött napjaikat, és titkon biztos szurkolnak társaiknak is, hogy ők is ugyanilyen szerencsében részesüljenek. Minél előbb.